Sziasztok, engem Juhász Zoltánnak hívnak. Egy kicsit foglalkozunk a mechanikai állóhullámokkal. Mechanikai hullámok kettő fajta létezik alapvetően. Az egyik a longitudinális hullámok, a másik pedig a transzverzális hullámok. Ez utóbbival ismerkedünk most meg. A transzverzális hullám kifejezetten olyan közegben jön létre, ahol az anyag szilárd, tehát az anyagon belül nyíló feszültségében. A transzverzális hullámban a hullám terjedési iránya és a részecskék kitérési iránya egymással merőleges. Legegyszerűbben úgy tudjuk szemléltetni a transzverzális hullámot, hogyha veszünk egy gumikötelet vagy akármilyen madzagot és így szépen megrázunk, a gumikötélen végig hullámzó hullám az egy transzverzális hullám, ugye a hullám terjedési iránya például fentről lefelé, míg a részecskék kitérési iránya oldalirányú. Ha a gumikötél végét megkötjük, akkor meg tudjuk pendíteni, és egy gyönyörű állóhullám alakul ki. Az itt kialakuló állóhullám, az a állóhullámnak a hullámhossza, az a kötél hosszának pont a kettőszöröse. Ez úgynevezett alapfrekvencia. Nézzük meg még egyszer. Gyönyörű szépen. De másfajta hullámhosszú hullámot is tudunk ezen a kötélen kelteni, hogy ehhez segédeszközre lesz szükségünk. Ez pedig egy úgynevezett függvénygenerátor, illetve egy rezgéskeltő eszköz. Hogy erről jó képet készítsünk, áthelyezzük az egész berendezést egy jobb háttér elé. Nézzük is meg, pakoljunk át. Hát sikerült átpakolnunk. A gumikötelet kifeszítettük egy állvány és a rezgéskeltő eszközünk közé. Egy szép, hát ilyen sárgás háttér elé, hogy ez a szürke madzag, szürke gumikötél ez látszódjon. Ennek a hosszát beállítottam pontosan 90 cm-re. A függvénygenerátorunkat, hát be is kapcsolom. Jelen pillanatban ez 25,33 Hz-es színuszos váltóáramot ad le a kimenetelén. A színuszos váltóáram amplitúdóját, tehát a feszültség amplitúdóját egy kicsit följebb tekerem, beállítom mondjuk 2 voltra, lehet látni. Szépen. Tehát a kimenő feszültség 2 volt csúcsértékű, 25,33 Hz-es. Jó. Ez a feszültség rezgésbe hozza a rezgéskeltő eszközünket, ami rezgés átterjed a gumikötélre. A gumikötél két végén oda-vissza verődik, és létrehozza az állóhullámokat, már ha tudja. Nyilván a frekvenciától függ, hogy itt igazából kialakul-e jól látható állóhullám, vagy sem. Változtatom akkor a frekvenciát, nézzük meg, hogy mi történik. Szépen tekerem följebb. Közben lehet látni a gumikötéllel, hogy néha bizonytalanul elkezd berezegni, majd kisimul. Jó, és most már azért látunk egy kis változást, így van, gyönyörű szépen, így, kicsit visszább. Ez az. Jó. Jelen pillanatban 32 Hz-es frekvenciával rezeg a rezgéskeltő eszközünk. Ez azt jelenti, hogy az egész
gumikötél 32 Hz-es frekvenciával rezeg, és gyönyörű szép álló hullámok alakultak ki, egyetlen csomóponttal, 2 darab duzzadó helyen. Ha megfigyeljük a frekvenciát, ami ugye 32 Hz, megmértem ennek a hosszát az előzőekben, ez 90 cm-nek adódik, akkor kiszámolható, hogy jelen pillanatban ezen feszítettség mellett a gumikötélen a terjedési sebesség, meg is nézem, mennyit számoltam, 28,8 méter/s. De ez a terjedési sebesség ugye függ a gumikötél feszítettségétől, tehát hogyha most távolabbra viszem, vagy közelebb viszem ezt a rezgéskeltő eszközt, akkor a feszítettség megváltozik, tehát szét fog esni ez az álló hullám, amit most kialakul. Hát figyelj, mondjuk távolabb, meg fogjuk nézni, lehet látni, hogy kisimult. Természetesen, hogyha állítom a frekvenciát, akkor újra létrehozhatom ezeket az álló hullámokat. Így. Itt is van, gyönyörűen látszik, hogy újra kialakult, jelen pillanatban 35,51 Hz-es frekvenciánál. Visszaállítottam az eredeti állapotot, tehát újra 32 Hz frekvenciájú színuszos hullám érkezik a rezgéskeltő eszközbe, és visszatettem 90 centire, hogy lássuk az előzőleg kialakult 2 duzzadó helyű állapotot. Természetesen, hogy a frekvenciát tovább növelem, akkor nem csak 2 duzzadó helyű, illetve hát ugye egy csomópontú állapotot tudunk létrehozni, hanem 2, 3, 4 vagy akár több csomópontú további felharmonikusokat is megfigyelhetünk. Nézzük meg akkor, hogy melyik lesz ez a következő frekvencia, amelyiknél kialakul egy újabb álló hullám, immáron 2 darab csomóponttal. Újni. Gyönyörű szép állóhullám, 48,5, 48 Hz-nél. Tehát látható, hogy gyönyörű szépen kialakult ugye a 2 csomópontú állapot, már egy magasabb frekvencián, ami frekvenciát ki is lehetett volna számolni, illetve hát ugye meg lehetett volna becsülni. Ugyanis amikor ugye elmozdítottam, visszaállítottam, nem pontosan ugyanabban a helyzetbe került, hiába 90 centire helyeztem el, tehát újra kimértem a távolságot. Emeljük tovább a frekvenciát. Nézzük meg, hogy 3 csomópontú helyzetet elő tudunk állítani. Így van, és sikerül is. Szebb. Ez elég érzékeny. Így van, meg is van. Jelen pillanatban 64,39 Hz a rezgés frekvenciája, és ugye gyönyörű szépen meg lehet figyelni a 3 csomópontot. Tehát ezen a kötélen most egy 3 csomópontú állapotot figyelhetünk meg. Ezen csomópontoknak az érdekessége, hogy itt ugye a kitérés ugye függőleges irányban tartósan nulla. Ha ezen pontokhoz hozzáteszem a kezem, például meg is emelem a gumikötelet, akkor a rezgés a jobb és bal oldalon ugye nem szűnik meg, hanem ugyanúgy rezeg tovább. Míg ha a duzzadó pontnál, akkor ugye szépen kisimul a rezgés, akkor ugye elfolytom a rezgést. Jó? Köszönöm szépen!